Kedves józsefvárosiak, rendkívüli helyzetet élünk, és ez rendkívüli felelősségteljes magatartást követel tőlünk. A koronavírus járvány elleni védekezés felforgatta a mindennapjainkat. A helyzet sokkal rosszabb lesz, és sokáig fog tartani. De bízom benne, sőt, hiszek abban, hogy közösen egymás segítve legyőzzük majd a járványt, és az életünk vissza fog térni a normális kerékvágásba. Addig azonban a legfontosabb feladatunk a vírus terjedésének a lassítása. Azért, hogy az egészségügyi ellátórendszer ne terhelődjön túl, és most minden beteg ember megkapja a megfelelő ellátást. Ezért arra kérem önöket én is, hogy maradjanak otthon. Ne hagyjuk el a lakásainkat csak akkor, hogyha ez teljes mértékben elengedhetetlen. Ne találkozzunk másokkal. Arra kérem önöket, hogy tartsák be a hatóságoknak az előírásait, és kövessék a kormányzat, illetve az önkormányzat hivatalos értesítéseit. Járjunk el e szerint. Ma minden ember felelős a másik ember egészségéért. Ezért szeretném megköszönni mindenkinek, aki betartja a szabályokat, és otthon marad, a felelősségteljes magatartást, mert ezzel csökkentjük a járvány terjedésének a gyorsaságát. És természetesen szeretném megköszönni az összes szociális és egészségügyi dolgozónak az áldozatos munkáját itt Józsefvárosban és szerte az országban, amit értünk az egészségünkért és a biztonságunkért nap mint nap elvégeznek. Nehéz az önkormányzat helyzete, de az önök biztonsága érdekében minden tőlünk telhetőt megtettünk a felkészülés érdekében. Intézkedéseket hoztunk a járvány hatásainak leginkább kitett idősek védelme érdekében. Megerősítettük a házi szociális gondozóhálózatunkat, önkénteseket toboroztunk és készítettünk föl. Tájékoztató plakátokat helyeztünk ki az összes társasházba, és az idős klubjainkban tartós élelmiszerkészleteket halmoztunk föl, annak érdekében, hogy a legnehezebb napokban se álljon le a rendkívüli segélyezés. Az idős klubok vezetői naponta telefonon felhívják a hozzájuk tartozó idős embereket, és megkérdezik, hogy minden rendben van-e, és természetesen felhívják a figyelmüket arra, hogy maradjanak otthon. Mostanra az önkormányzat a kerület teljes egészét lefedő 10 körzetre osztott ellátási rendszert hozott létre, ezeket is az idős klubok alá rendeltük. A lehető legtöbb fertőtlenítő szert, tisztítószert és védőeszközt próbáltuk meg biztosítani a helyi egészségügyi és szociális ellátórendszernek. A hivatal működését egyablakosra állítottuk át, hogy személyes érintkezés nélkül is tudjuk intézni az önök legfontosabb ügyeit. Egy ingyenesen hívható tájékoztató vonalat, egy úgynevezett zöld számot hoztunk létre, amely reggel 8-tól este 8-ig üzemel. A munkatársaim várják az önök hívásait, azokét, akik segítséget kérnek, és azokét, akik segítséget ajánlanak föl. Létrehoztuk a Józsefváros Összefog Facebook csoportot, egy online fórumot annak érdekében, hogy a józsefvárosiak egymásnak is tudjanak segíteni, és természetesen naponta ülésezik a helyi operatív irányító tanács, naponta 2-szer is, annak érdekében, hogy a folyamatosan változó helyzethez alkalmazkodni tudjunk. Az önkormányzat minden feladatát, az újakat is a legnagyobb körültekintéssel és felelősségteljesen el fogja végezni. Ezt önök joggal várhatják el tőlünk. De a mi lehetőségeink, anyagi lehetőségeink is végesek. Az új feladatokhoz, a válságkezeléshez egyelőre még nem kaptunk a központi kormányzattól forrásokat. A járvány gazdasági válságot okozó hatásai bennünket, az önkormányzat gazdálkodását is érintik, és ehhez jönnek még a védekezés rendkívüli költségei is. Ezek így összesen felemésztették Józsefváros idei költségvetésének összes szabadon felhasználható forrásait. Ezért egy kb. 1 milliárd 800 millió forintot érintő átcsoportosításra kényszerültünk. Nagyon sok mindenre nem lesz már idén pénzünk, de meg kellett tennünk az önök érdekében, a kerület érdekében ezt az átcsoportosítást, hiszen amikor életek védelméről van szó, akkor minden más szempontot háttérbe kell szorítanunk. Nem hagyjuk a bajban magukra a rászorulókat. Pontosan tudjuk, tisztában vagyunk vele,
hogy a járvány nyomán kialakult gazdasági válságban nagyon sokak veszíthetik el a munkájukat, kerülnek egzisztenciálisan nehezen megoldható helyzetbe. Mi mindent megteszünk annak érdekében, hogy segítsünk nekik, de önmagában csak az önkormányzat nem képes megoldani az összes rászorulónak a gondját. Most kell tehát bebizonyítanunk, hogy Józsefváros az erős közösségek közösségeként képes arra, hogy segítsen a legelesettebbeknek, a leggyengébbeknek, a leginkább rászorulóknak. Ezért arra kérem önöket, hogy nézzenek körül, maguk körül, figyeljenek az idős emberekre és a legszegényebb családokra, szervezzék meg az ellátásukat és segítsenek nekik lehetőségeik szerint. Mi ebben a munkában önök mellett állunk, a zöld számot nyugodtan hívhatják, akár maguknak, akár másoknak kérnek segítséget. De nem csak kérhetnek segítséget, nyújthatnak is segítséget másoknak. Létrehoztuk a Józsefváros Összefog szolidaritási segélyalapot, amelybe az első nagyobb adományt, 20 millió forintot Futó Péter nagyvállalkozó, a Futureál tulajdonosa fizette be. Köszönöm neki. Fontos, hogy a védekezés első vonalában dolgozó egészségügyi szakemberek, szociális munkások és önkéntesek hozzájussanak a munkájuk végzéséhez szükséges védőeszközökhez. És fontos az is, hogy a válság nyomán kialakult krízishelyzetekben lévő családoknak, idős embereknek akár anyagi segítséget is tudjunk nyújtani. Ezért ebbe az alapba én is havi 100 000 forintot fogok befizetni. A Közösen Józsefvárosért önkormányzati frakció minden tagja és minden közvetlen munkatársam a nettó fizetésének 10%-át fogja befizetni ebbe az alapba, ezt is köszönöm. Arra kérem önöket, hogyha lehetőségük megengedi, csatlakozzanak hozzánk, és pénzügyi adományaikkal önök is segítsék az összefogást és a védekezést. A józsefvárosiak szolgálata, biztonságuk és egészségük védelme egyaránt feladata a kerület polgármesterének és a kerület országgyűlési képviselőjének. Ez most nem a politikai viták ideje. Ezért ma levelet írtam Kocsis Máténak, Józsefváros volt polgármesterének és jelenlegi kerületi országgyűlési képviselőjének, a Fidesz-KDNP országgyűlési frakciójának a vezetőjének, és azt kértem tőle, hogy vesse latba minden kormányzati befolyását annak érdekében, hogy Józsefvárosban, a fővárosban, Budapesten és szerte az ország összes önkormányzatában megkapjuk azokat a kormányzati forrásokat, amelyek elengedhetetlenek a védekezéshez, ahhoz, hogy felelősségteljesen ellássuk a plusz feladatainkat, és hogy védőfelszereléssel lássuk el az egészségügyi dolgozókat, a szociális munkásokat és az önkénteseket. Tudom, hogy Kocsis Máténak ugyanolyan fontos Józsefváros boldogulása, mint nekem. És azt is tudom, biztos vagyok benne, hogy ugyanolyan felelősséget érez az itt élőkért, mint ahogy én is. Ezért azt kértem tőle, hogy tegyen meg mindent annak érdekében, hogy az ország költségvetésében józsefvárosi fejlesztésekre biztosított anyagi források a lehetőség szerint megmaradjanak. A közös feladatok közös felelősséget teremtenek közöttünk politikusok és állampolgárok között. A legfontosabb felelősségünk, hogy maradjunk otthon, és ezzel lassítsuk a járvány terjedését. Én is itthonról dolgozom, ez a videó is az otthonomban készült. Biztos vagyok benne, hogy közösen, egymásra figyelve, egymást segítve le fogjuk győzni a járványt. Számíthatnak rám, és én is számítok önökre. Vigyázzanak magukra, és vigyázzunk egymásra.